Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete, és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Nagy szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket november 13-án, az idei esztendő utolsó előtti fatimai engesztelő imanapján. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm körünkben főtisztelendő Benke a Cselesztén atyát, szabad szentkirályi plébános urat, aki elvállalta a ma délutáni szentmise végzését, a homília, szentbeszéd megtartását. Köszönöm, hogy a kedves testvérek is eljöttek, hogy fontosnak tartják az engesztelés gyakorlatát, az időjárás nehézségei ellenére is. Itt vagyunk, hogy közösen imádkozzunk, hogy fohászkodjunk, engeszteljünk. Cselesztin atya a szentmisét hálából ajánlja fel. Akik mise előtt nem tudták elvégezni szentgyónásukat, megtehetik a mise első felében, a sekrestjében, a külső bejáraton megközelítve. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen vehessünk részt a szentmisében. Jó, a mindenható Istenem, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattalan szóval, cselekedettel és imasztással. Én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplő feleszűt Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok életem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazza nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életet. Amen. Olvasmány a bölcsesség könyvéből. Így szól az örök bölcsesség. Szeressétek az igazságot, ti föld kormányzói. Gondoljatok az Úrra jó lélekkel, keressétek őt szívetek egyszerűségében, mert azok találnak rá, akik nem kísértik, és azoknak nyilvánítja ki magát, akik bíznak benne. Az aljas gondolatok ugyanis eltávolítanak Istentől. Aki pedig Isten hatalmával balgán szembeszáll, elnyeri büntetését. Mert nem tér be a bölcsesség gonosz szándékú lélekbe, és nem vesz lakást olyan testben, amely a bűnnek szolgál. Hisz a fegyelem szent lelke menekül a hamisságtól, távol tartja magát az esztelen gondolatoktól, és visszariad, ha igazságtalanság közelít. A bölcsesség emberbarát lélek ugyan, de nem hagyja büntettenül a káromló ember ajkának vétkét, mert Isten belelát veséjébe, ismeri szívét és hallja szavait. Az Úr lelke ugyanis betölti a földkerekséget, és aki egybefogja a mindenséget,
az tud is minden szóról. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Az Úr legyen veletek. És a kelekedre. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Egy alkalommal Jézus így beszélt tanítványaihoz. Lehetetlen, hogy botrányok ne forduljonak elő, de jöjj annak, aki azokat okozza. Jobb lenne, ha malomkövet kötnének a nyakára, és a tengerbe dobnák, mint hogy egyet is megbotránkoztasson ezek közül, a kicsinek közül. Vigyázzatok magatokra. Ha vét ellene testvéred, fedd meg, de ha megbánja, bocsáss meg neki. Még ha napjában 7-szer vét is ellened, de 7-szer fordul hozzád, és azt mondja, megbántam, bocsáss meg neki. Az apostolok kérték az Urat, növeld bennünk a hitet. Az Úr így válaszolt, ha csak akkora hitetek lesz is, mint a mustármag, és azt mondjátok ennek a szederfának, szakadj ki tövestől, és verd gyökeret a tengerben, engedelmeskedik nektek. Ezek az evangélium igéi. Egy európai misszionárius pap mesélte, hogy Japánban vonaton utazott. Éppen a breviárumot imádkozta, mikor szomszédja észrevett az imakönyvében egy szép képet. Azonnal megkérdezte, az ön felesége? Nem, uram, hanem az én anyám, felelte a misszionárius. Maga pedig ott a karján, folytatta Japán. Nem, még akkor sem, ha hasonlít hozzám, az idősebb testvérem. Erről a japán ember elgondolkodott, igyekezett megérteni. A misszionárius segített neki, milyennek találja édesanyámot. Nagyon szépnek jött a válasz.
A misszionárius helyben hagyja, valóban hasonlít a fiára. Erre a japán ember javítani próbált. Gondolom, hogy azt akarja mondani, hogy a fiú hasonlít az anyához. Nem válaszolta a misszionárius. Az anyja hasonlít a fiúra, fiához. Ezután a misszionárius pap elkezdte neki megmagyarázni, hogy kiket ábrázol a szentkép, és hogyan lett Szűz Mária Jézus anyja, és azt is, hogy hogyan lett a mi égi anyánk. Krisztusban, kedves testvérek, a 33. Zsoltárban azt olvassuk, boldog a nép, melynek az Úr az Istene, a nép, melyet örökségül választott. Ha körülírjuk ezt a Zsoltár verset, és Máriára gondolunk, azt tudjuk mondani, hogy boldog az a nép, amelynek olyan közben járója van, mint Szűz Mária, Jézus anyja. Mi magyar a kereszténységünk hajnala óta különösen magunkénak valljuk Máriát, pátronánknak tiszteljük, és benne remélünk. Egy 1038. augusztus 15-én Nagy Boldogasszony ünnepén Szent István király az ország vezetőinek és püspökeinek jelenlétében a Szűz Máriára bízta népét és országát. A krónikák szerint így imádkozott: Egek királyné asszonya, a te oltalmadba ajánlom népemet és nemzetemet. Vigyázz rá, mind a te országodra. Szent István felajánlása óta történelemben új hivatást és feladatot kaptunk. Azt, hogy Mária lelkületével, a Szentlélek hatásaiból minél többet vigyünk be egyéni, családi és közösségi életünkbe. Így mutassuk meg a világnak, hogyan kell Isten gyermekeiként élni. Az angyali üdvözlet arról tanúskodik, hogy Isten soha nem látta reménytelennek a gyarló ember helyzetét. Máriában olyan személyt talált, aki ezt elküldhette üzenetét, és akit fia anyjául választhatott. Mária önmagában otthont adott Isten fiának, befogadta lényének legbensőbb köreibe. Ezért a megváltás műve először Máriában valósult meg. Isten elkezdett élni benne. Ezt jelenti a kegyelemmel teljes, és az Úr veled van kifejezés. Isten vele volt, és ő az Istennel. Így megszentelődött, áldott lett, és számunkra ő is áldássá lett. Mária által új lehetőség nyílt meg az emberiség előtt. A gyarló ember beléphet Isten országába. Ahogy a názáreti Mária lehetett Isten anyja, úgy mi is lehetünk Isten fogadott gyermekei. Ezt a belső átalakulást szívünkben a Szentlélek viszi végbe. Kedves testvérek, 16. Benedek pápa egyik beszédében kiemelte, hogy életünk középpontjában Istennek kell állnia, az ő szavára kell hallgatnunk. Ebben példaként áll előttünk Mária, az egész életében Isten szavára hallgató, Isten és az emberek felé nyitott szív, Szűz. Mária mindig Isten szolgáló lánya marad, mondta Benedek pápa, aki soha nem saját magát állítja középpontba, aki Istenhez akar vezetni bennünket, s aki olyan magatartásra tanít bennünket, amely Istent állítja mindenek középpontjában. Mindannyian életfeladattól kaptuk a keresztény életet, amelyben segítünk és példaképünk a Szűz anya.
Mária épp abban példaképünk, hogy mennyire egységben volt az élete. Életének eseményei, annak történései összhangban voltak Isten iránti szeretetivel. Miközben a hit zarándok útját járta, egész élete készséges Istenre figyelés volt. Már amikor méhében fogantotta Isten fiát a Szentlélektől, csak a hit erejéből mondhatott igent, és boldogan mondhatta, íme az Úr szolgáló leánya. Többször is megízlelt a földi élet bizonytalanságát, a kiszolgáltatottságot. Veszélyben volt a Józseffel kötendő házassága. Betlehemben nem fogadták be őket, majd Egyiptomban kell menekülniük Heródes haragja elől. Amikor Jézus elkezdte nyilvános tevékenységét, biztosan aggódva figyeli a sok rosszindulatú visszautasítást. Majd szomorúan gésért el Jézust keresztútján, és fájdalmas anyaként ott állt a kereszt tövében. Nincs az életnek olyan mozzanata, amit ne ízlelt volna meg, de ő mindig, minden körülmény között az Úr szolgáló leánya maradt. Ma Mária áll tiszteletünk középpontjában. Viszont nem elég kizárólag csodálni őt, hanem tanulni kell az ő magatartásából. A Mária jelenések Fátimában, Lourdesban, Medjugorjében és még sok más helyen azt mutatják, hogy a szűzanya a mai élet körülményeit is szívén viseli. Közben jár értünk, és azt akarja, hogy a modern élet kihívásai közepete is keresztények maradjunk. Arra buzdít, hogy azt az élet körülményt szenteljük meg, amelyben vagyunk. Ott éljünk keresztény módon, ahová a gondviselés állított. Jó lenne, ha élet és magatartása hatással lenne ránk. Kedves testvérek, Máriáról elmondhatjuk, hogy van az Istennek egy igen gazdag kincstára. Minden létező szép, minden létező jó, és minden drága érték megvan benne. Isten megbízta Máriát, hogy az ő kincseit osztogassa szét nekünk, gyermekeinek. Ezért is nevezzük Máriát minden kegyelem anyjának. Őseink példájára merítsünk a drága kincstárból. Ragaszkodjunk égi édesanyánkhoz a mindennapi imáinkban, és kérjük segítségét. Most segíts meg, Mária! Mi is sokszor imádkozta ezt az imát népünk a történelem során, az egész Kárpát-medencében, és hányszor elhangzott ez a szép ima itt ebben a templomban is, amely őrzi az Isten anyja kegyképét. Higgyük, hogy Mária gondjába vett minket Szent István felajánlása óta, mint nemzetet, és higgyünk abban is, hogy a hétköznapi életünk gondjait is szívén viseli, illetve továbbítja a mindenhatóhoz. Most sem kevesebb a szenvedés a minket körülvevő világban, mint volt régen. Mennyi a meg nem értett, a magányos, a testileg, lelkileg beteg ember. Hány ember gyötörnek családi gondok. Hányan szenvednek annak következményeitől, hogy saját hibájukból, vagy azon kívül valamilyen szenvedélynek lettek a rabjai, s nem tudnak szabadulni belőle. A megoldás mégsem a külső tényezőkben rejlik, mind inkább saját lelkünkben. Mert boldogságunk már itt a földön végső soron azon dől el, mennyire vagyunk egységben
az Atya akaratából, mennyire igyekszünk, akár áldozatok árán is azt tenni, amit Isten kíván tőlünk, amit Szent Fia mond. Nem annyira a körülményeink, mint Isten, mind inkább Istennel és az emberekkel való kapcsolatunk határozzák meg az életünket, a békességünket. Mária azáltal, hogy közreműködött Isten akaratával, mások számára is nyilvánvalóvá tette Isten közelségét. Az ő alázatos élete minden helyzetben Isten nagyságát és elsőbbségét emeli ki. Ő a hivatás tudattal megélt élet legnagyobb példája. Ugyanakkor égi anyánként Mária közben járó tevékenysége annak a jele, hogy Isten ma is törődik övéivel, ma is törődik velünk. Keresztény élethivatásunkban, a szűzanyához hasonlóan nekünk is ezt az üzenetet kell közvetítenünk környezetünk felé, hogy velünk az Isten. Természetesen ez először mindannyiunk személyes tapasztalata kell, hogy legyen. Ezt a kegyelmi ajándékot kínálja fel Isten számunkra az imádságban, az elmélkedésben, a szentmisében, a szentírás olvasásában és sok más kegyelmi lehetőségben. Így valamelyes tapasztalatot szerezhetünk arról, hogy Isten velünk van. Mindezekben kegyelmi erőt nyerve a tetteink, életvételünk, élő üzeneté válhat mások számára. Ahogyan Szent Pál apostol írja, mondja a rómaiakhoz írt leveliben, az Isten szeretőknek minden a javukra válik, hiszen ő saját elhatározásából választotta ki őket. Kedves testvérek, ma a szűzönet ünnepelve kérjük anyai közbenjáró segítségét, hogy élni tudjunk az Isten által felkínált kegyelmi lehetőségekkel, és megerősödve az iránta való szeretetben keresztény életünk tanúságtevő legyen családunk és környezetünk számára. Amen. Imádkozzunk, testvérem, a boldogságos szűzanyával együtt, mert ha ő velünk imádkozik, Szent Fia bizonnyal meghallgatja kéréseinket. Urunk, te szűzanyádat rendelted egyházad anyjává. Az ő közbenjárására tartsd meg a Szent Hídben Ferenc pápánkat, György főpásztorunkat, a püspökök testületét, papjainkat, és az egész hívő népet. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk, szűzanyád, a világ királynője, az ő közbenjárására add meg, hogy az emberek békében és boldogságban éljenek. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk, szűzanyád, a mi nagyasszonyunk és pátronánk, az ő közbenjárására add meg, hogy nemzetünk békében és egyetértésben gyarapodjék és boldoguljon. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk, szűzanyád, a mi édes reménységünk, az ő közbenjárása nyerjen védelmet az erőtlen és elhagyott, találjon rá az igazságra a téveigő, és térjen hozzád a bűnös. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk, szűzanyád, a mennyország az ajtaja. Az ő közbenjárására engedd elhunyt testvéreink hátralévő büntetését, és vezesd be őket az örök életre. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk, szálljon fel imádságunk dicsőséges trónusodhoz, és ne engedd, hogy csalódtan, üres kézzel távozzunk. Szűzanyádnak, mennyi édesanyánknak közbenjárására, hallgass meg kéréseinket,
aki élsz és uralkodol mindörökkön, örökké. Amen.